Miért kiemelkedően fontos a gondosan kialakított eresz? Sok esetben az eresz nem megfelelő kialakítása miatt mehet idő előtt tönkre a házat védő tető. Az esővíz elvezetése mellett ugyanis a tető megfelelő szellőzésében is kulcsfontosságú a gondosan kialakított eresz. Így néz ki a cseppentőlemez, ez az eresznek egy nagyon fontos kiegészítője. Ezért a tetőszerkezet építését a tetőfóliázás előtt érdemes ezzel az elemmel kezdeni, ugyanis ez a lemez óvja meg az eresz deszkázatát a tetőfólia által elvezetett nedvességtől. Az eresznek nem csupán a nedvesség elvezetésében, hanem a tető szellőzésének biztosításában is meghatározó szerepe van. Jól szemléltethető a szellőző levegőnek a mozgása, az eresznél a szellőzőszalagon keresztül tud bejutni, az ellenlét síkjában el tud jutni egészen a szellőzőcserépig, és ez a mozgó levegő biztosítja azt, hogy a párát eltávolítjuk a tető alól, ezáltal a létszedés élettartama kellően hosszú tud lenni. Ezen túlmenően a megfelelő átszellőztetés megakadályozza a tetőtér, illetve padlástér túlzott nyári felmelegedését is. Ennek a komáromi háznak a tetőszerkezete stabil és időtálló, megfelelően szellőzik. Nyújtó József ácsmester arról beszél, hogy a tetőszerkezet építése során elkövetett hibák nagy károkat okozhatnak a tető tulajdonosának. A leggyakoribb hiba az, hogy nem használnak cseppentőlemezt, és a fóliát kiengedik vagy a csatornába, vagy a csatorna alá az ereszen túl, és az UV és a napfény és az időjárás megeszi a fóliát. Tönkre megy, és mindent cserélni kell. A szellőző rács és az úgynevezett lezáró fésű megakadályozza, hogy az eresz által biztosított szellőző csatornába rovarok és madarak költözzenek. Ön tudta, hogy az ereszmenti szellőzés teszi ki a minimális szabad szellőző keresztmetszet 80%-át, és csak 20%-át adja a gerinc melletti szellőzés? További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra további hasznos információkért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi, épp tető kialakításában.